Monológ életre, halálra. Úgy, mint őrült szerető szeret vizes fejjel beomló ég alatt taposni őszi fasor avarán, e földön úgy szerettem járni. Vagy mint utas, idegen városokban, ki első este sétaútra megy, ide-oda fut, néz, nem tud betelni, megizzad, s boldog révületben érzi, hogy álmainak városába ért, hol minden új, a kirakatok fénye, a kávéházi italok színe, a sok sétáló, mintha ünnep volna, s a szabadság vad kakuk fűszaga. S vágyik maradni már itt mindörökre, mint ő, úgy voltam e világgal én. Én tudtam, itt minden új, meg nem térő, páratlan, ritka, smúló fenomén. Ha repke szállt, azt mondtam, jól megnézzed. Először, s utolszor látod ezt. Ha jó baráttal boroztam, oly szívvel és szóval láttam, mintha reggelig meg kéne halnom. És mindezt azért, mert folyton féltem a reggeltől, melyen nem lesz barát, se bor, se ébredés. Érez így más is, de agyába gyűri. Ám én homlokomban hordtam ezt. Súgólyukából tudatom csak egyre fenyegetőzött. Minden elmúlik. És e szikra itt, a nem lét vasfogói között, a lét csodája, hogy vagyok. A pusztulás fogatlan állatínjén még felvillanó Szent János bogár. Az ellentétek izzó sistergése, és az elmúlás örökös, csontig vájó tudata, ezek adtak életemnek ízt, színt, gyönyört, varást és glóriát. Ezek tettek bolondá mámorossá, és ezek bűvöltek kacsalában forgó kastélyt a puszta létből én elé. Ittasan a föld egyszeri borától úgy öleltem át minden fogalmat, tárgyat és szemét, mint részegek a lámpaoszlopot. Így lett világom szép. A csillagék goblejnekkel tapétás múzeum, a tér 3 dimenziója körben élménybálákkal tert raktár, ahol órám számlapja 12 személyes telített asztal, és másodperceim nehéz mézcseppek csöppenései. Így lettem én a föld szerelmese, a nagy rajongó, felhők Rómeója, holt városok alatt a trubadúr, gót csipkedíszek faragója Rímben, s éjféli fürdéspogány ünnepének mezítlen papja, míg utam lejárt, s eltűntem én a múló fenomén, a fenomének örök tengerén. Faludi György. Verse volt. Bársonyodba öltöztem. Megismerem, ha rám hull az árnyék. Ha mögöttem is állsz, én érzem a meleget. Egyébre már mire is vágynék. Talán, ha megfognád a kezemet. Talán, ha még szólnál néhány jó szót, és hazudnád, hogy akárhány életen is át. Ha Isten így rendelte, legyen. De nem felejtem árnyalt bársonyát. Ezzel a verssel vallott szerelmet egy 11 éves kisfiú, egy Dóri nevű kislánynak. Nem tudni, hogy a verset ő írta-e, vagy másolta valahonnan. Katona Leventének hívják. Talán érdemes megjegyezni. Köszönöm szépen. Jó napot kívánok mindenkinek! Szabó Lőrinc. Szél hozott,
szél visz el. Köd előttem, köd mögöttem. Isten tudja, honnan jöttem. Szél hozott, szél visz el. Minek kérjem, miért viszel? Sose néztem, merre jártam. A felhőknek kiabáltam. Erdő jött, jaj, de szép. Megcibáltam üstökét. Jött az erdő, nekivágtam. A bozótban őzet láttam. Kergettem, ott maradt. Cirógattam, elszaladt. Ha elszaladt, hadd szaladjon. Csak szeretőm megmaradjon. Szeretőm a titok. Ő se tudja, ki vagyok. Isten tudja, honnan jöttem. Köd előttem, köd mögöttem. Szél hozott, szél viszel. Bolond kérdi, miért viszel. Vilémszky János, miféle föld alatti harc? Napokra elfeledtelek, döbbenten rá egy este, üres zsebemben álmosan cigarettát keresve. Talán mohó idegzetem falán bozótja nyelt el. Lehet, hogy megfojtottalak a puszta két kezemmel. Különben olyan egyre megy, a gyilkos nem latolgat. Akárhogy is történhetett, te mindenképp halott vagy. Heversz akár a föld alatt, elárvult szürke hajjal, kihamvadt sejtjeim között az alvadó iszapban. Így hittem akkor, ostobán, tűnődve. Míg ma éjjel melléd nem sodort egy hirtelen jött kényszer. Az oldaladra fektetett. Egy évet tett az álom, mint összebújt szegényeket a szűkös szalmasákon. Mint légtornász az űr fölött, ha megzavarja párja, együtt merültem el veled alá az alvilágba. Vesztemre is követtelek remegve, önfeledted. Mint elrabolt az öntudat, most újra visszavettem. Mint végső éjjelén a rab magához rántja társát, síratva benne önmaga hasonló sorsú mását. Zokogva átöleltelek, és szomjazón, ahogy csak szeretni merészelhetünk egy élőt és halottat. Véletlen volt? Vagy csapdatán, hogy egymást újra láttuk? Azóta nem lelem helyem se így, se másút. Megkérdem 100-szor is magam, halottan is tovább élsz? Kihúnytál, vagy csak bújdokolsz, mint folytott pincetűzvész? Miféle föld alatti harc? S vajon miféle vérezmitől szememnek szögletem a hajnal óta véres? A szenvedély csak egyre nő, a szenvedély kegyetlen. Hittem, hogy eltemettelek, és talán te ölsz meg engem. Én félek. Nem tudom, mi lesz, hogyha álmom újra fölvet. Kívállak, mégis kapkodón hányom föléd a földet. A számban érzem mocskait egy leskelő pokolnak. Mit rejt előlem, Istenem? Mit őriz még a holnap? Váci Mihály, és mi élünk. Élni, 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 élni kell. Félni, sírni, könyörögni, menekülni nem lehet. Élni bátran, szembenézve, csak azért is dacosan, vagy összetörve. Betegen és elhagyottan, városokban, börtönökben vagy föld alatt, szerelmessel együtt sírva, gyermekekbe kapaszkodva, élni kell. Élni kell, mikor kimondják, rák, kümőkor. Élni kell, és állni kell, és nem lehet ott összerodni, felzokogni. Élni kell, ha tudatják életfogytiglan.
Élni kell, ha sziszegik, már nem szeretlek. Élni kell, ha zokogják anyánk ágyánál, későn jöttél. Élni kell, ha hirdetik, életfogytiglan. Élni kell, ha dob pergeti, golyó által. Élni kell még pár óráig. Élni kell, bár tudjuk jól, hogy a világon mindenütt halálunk készül. Élni kell, bár tudjuk azt, hogy most is többen halnak hasztalan és értelmetlen, mint ahány rózsa lehervad. Élni kell, mikor tudjuk, hogy embereket most is ölnek. Élni kell, mikor már sokszor érezzük, nem lehet élni. S élni kell, ha kuporgatva napot napra, élni kell, ha könyörögve, reménykedve, egy tavaszt még. Élni kell, ha tudjuk azt, alázat, szégyen, félelmünk és rettegésünk még egy évért, Élni kell, ha így alkudozva, megalkudva mindenáron. És mi élünk. Így is, bárhogy élünk. Szembenézve, dacosan vagy összetörve, reménykedve, betegen és elhagyottan, városokban, börtönökben vagy föld alatt, szerelmessel együtt sírva, gyermekekbe kapaszkodva, élünk, bár tudjuk, hogy most is többen halnak hasztalan és értelmetlen, mint ahány rózsa lehervad. Élünk, bár sokszor már érezzük, nem lehet élni. Mégis élünk, semmi másért, csak mert úgy szeretünk élni. Élünk, mert úgy szeretjük az életet. Mert annyira élők vagyunk, és annyira emberek. Most először olvasnék, a délután folyamán is ezzel szeretnék búcsúzni. Már képviselő úr, aki mondott ettől a nagyszerű költőtől verseket, Vas Alberttől, körülbelül tudtam igazodni hozzá, hogy kell Vas Albertet mondani. Vas Albert, intelem. Persze se feledd, hogy testvéred minden magyar, bárhol is éljen. Összetartásban rejlik csak erő. A félvilágot is befuthatod. Más ember földjén testvértelen leszel, és elfúj a szél, mint kósza őszi lombot, ha nemzetedről megfeledkezel. Te bús magyar, kit száműzött hazád, s idegen zsarnok lakja otthonod, bús sorsodért ne vádold nemzeted, kit úgy tűnik, Isten is otthagyott. A látszat csal. Isten ma is a régi. Te hagytad őt el, te és a többiek, s míg vissza nem zarándokoltok hozzá, s a múlt hibáit le nem törlitek, magyar földön nem lesz új Magyarország. Gaz és szemét nem terem nemzetet, s a gyűlöletet nem mossa le semmi, csak az összetartó,
igaz szeretet. Köszönöm szépen. Sem emlék, sem varázslat. Eddig úgy ült szívemben a sok rejtett harag, mint almamagházában a négerbarna mag. S tudtam, hogy egy angyal kísér. Kezében kard van, mögöttem áll, vigyáz rám, s megvéd, ha kell a bajban. De aki egyszer egy vad hajnalon arra ébred, hogy minden összeomlott, s elindul, mint kísértet, kis holmiát elhagyja, s jóformán meztelen, annak szép, könnyű léptű szívében megterem az érett és tűnődő kevés szavú alázat. Az másról szól, ha rázad, nem önön érdekéről, az már egy messze fénylő, szabad jövő felétől. Semmim sem volt, és nem is lesz immár sosem nekem. Merengjel hát egy percre gazdag életem. Szívemben nincs harag már, bosszú nem érdekel, a világ újraépül. S bár tiltják énekem, az új falak tövében felhangzik majd szavam. Magamban élem át már mindazt, mi hátra van. Nem nézek vissza többé, s tudom, nem véd meg engem sem emlék, sem varázslat. Baljós az ég felettem. Ha megpillantsz, barátom, fordulj el és legyints, hol azelőtt az angyal állt a karddal, talán most senki sincs. Radnóti Miklós. Egy mesét mondanék, egy mongol népmesét. Élt valaha, réges-régen, egy öreg varázsló. Egyszer magához hívatta a kegyetlen Kán, aki nem tudta, mi a szenvedés. Úgy hallom, nagy varázsló hírében állsz. Nos, mutass valamilyen varázslatot. Mit kívánsz látni, felséges Kánom? Felelt az öreg varázsló. Bármit, felelte türelmetlenül a Kán. Nos jó, öntsél forró teát a csészédbe, tedd a földre, és menj az ajtó mögé. A Kán teljesítette a varázsló kívánságát. Amikor az ajtón kilépett, meglátott egy gyönyörű paripát. Nagyon megtetszett neki a ló. Nyeregbe pattant és elvágtatott. Száguldott a ló, száguldott, végül egy ismeretlen pusztaságba ért. Ott egyszeriben ledobta a lovasát, és elvágtatott. A Kán magára maradt. Nem volt mit tennie, bele kellett nyugodni a sorsába. Megtelepedett a kietlen pusztaságban, szöcskékkel, sáskákkal táplálkozott, a tócsák vizét itta. Néhány nap múlva 2 sovány fiúval és egy asszonnyal találkozott. Amikor az asszony elmondta, hogy maradék ennivalójukat is elvitték a Kán adószedői, a Kán úgy határozott, hogy velük marad és pártfogásába veszi őket. Tavasszal az egyik fiú meghalt. A Kánt nagyon megrendítette a fiú halála. Bánatában egy sziklának támaszkodott, és sírva fakadt. Ekkor meglepődve vette észre, hogy valójában a trónján ül, és fejét a baldahinnak támasztja. A tea pedig, amit a csészéjébe öntött, még ki sem hűlt. Nos, hogy tetszett a varázslatom? Kérdezte a varázsló. Rettenetes volt! Felelte a Kán.
Látod, felséges Kánon, mi is sok az olyan ember, akit megbántottál, nyomorba taszítottál. Mondta az öreg varázsló, és elment. Köszönjük szépen, és most újra Nyári István következik. Rákos Sándor, meddő várakozás. Este későn jövök haza fáradtan, épp csak, hogy bekapom a vacsorát, s már is lefekszem. Jó szót se szólok anyámhoz, akit felébreszt a villanyfény, s magányos napja után mondani szeretne valamit, beszélni a fiával. De hasztalanul remélt, sietésre nógatván az időt, hogy egyszer későn, öregeste éjszaka, mikor már elcsöndesült a ház, egyre ritkábban búg a villamos, és hunyorogva éjfelet jelez az utcai világítás, majd megjövök. Elkárhozott éjszakázó az ő szemében, de akárhogy, végre itthon. Rossz szemével is tudja arcomat, rossz fülével is dünnyögésemet. És most végre. Igen, mostan kellene oda menni hozzá, leülni ágya szélére, s úgy szólni hozzá, hogy süketsége falán át megértse, meg is értse, hogy megint szégyenemtől pirult el az éj-nap nyugtakor, s kudarcaim barna szárnyán szállt ide az éj, s bocsássa meg. Bocsássa meg nekem, hogy a szeretet ilyen bonyolult, hogy akivel csak nem egyek vagyunk, azt sebezzük, mint magunkat leginkább. Ilyesfélét kellene mondanom, és orvosságul valami kis reményt súgni neki, hogy értem felajánlott élete azért mégsem hasztalan. De mit tegyek, ha minden csöpp erőm elszivárog akkorra, amikor a legfontosabbat kellene elmondanom, édesanyám. Csak magamban motyogok, mikor lefekszem, s egy szót sem értesz, bárhogy is fülelsz. S holnap reggel hazudni fogsz megint, ha a közértes megkérdezi tőled. No, mamuska, mit hallott a fiától? És megint új nap és új várakozás. S szegény öreg fejedben egy soha el nem hangzó kiáltvány gomorog az anyákról, akik fiakat szülnek, s a fiakról, akik könny mossa el a szót, némán öntözött virágaidat, s a szomszédból Jenőke az ütődött jön át hozzád, hogy ne légy egyedül. Most, hogy egy kicsit fölvidítsuk a hangulatot, szeretnék elmondani egy romhányi verset. A nyuliskola. Erdőszélen nagy a móka mulatság, iskolába gyűlnek mind a nyulacskák. Tanító úr, ott középen az a nyúl, kinek füle leghosszabbnak bizonyul. Kezdi az oktatást egy fej káposztával, hallgatják is tátott szájjal. Az egymás tapasztó, táposztó levelek képezte káposzta, letépett levelein belül tapasztalt betétet, mely a kopasztott káposzta torzsa, úgy hívják, hogy torzsa. Na, ha most a torzsára sorjában visszatapasztjuk a letépett táposztó káposzta leveleket a tapasztalt rendben, akkor szakaszott helyesen szerkesztett káposztát képezünk. Ez a lecke, megértettük? Kérdezte a nyúltanár. Bólogattak a nebulók, hisz mindegyik unta már. Akkor rögtön feleltetek. Lapult sok kis tapsi fül, füllentettek, de hogy értik, és ez most mindjárt kisül.
Nos, felej, te! Nyuszi, gyuszi. Állj két lábras vázolt, hát mi történik, ha ízeire bontasz egy fej káposztát? Jól lakom. Felelte elképesztő képzetten, a kis káposzta kopasztó ebogatta. De a tanár megbuktatta. Köszönöm szépen, szeretném bejelenteni Dunai Tamás. Doktorom, jó estét kívánok. Hallom, hogy nagyon kitartóak itt már 11 óra óta. Aki étlen szomjan verset hallgat, hát gratulálok. Kicsit komolyabbat hoztam én ma. Babics Mihály egyik általam nagyon szeretett versét. Arra gondoljanak csak, hogy Esztergom itt van nem messze, ő pedig már küszködött a gégerákkal, és hallgatta azokat, és közben úgy tudott magyarul, hogy én egyszerűen elájulom. Babics Mihály, mint különös hírmondó. Mint különös hírmondó, ki nem tud semmi újságot. Mert nyáron át messze a hegy tetején ült, s ha este kigyúltak a város lámpája alatt, nem lát őket sem nagyobbnak, sem közelebbnek a csillagoknál, s ha berregést hallott, találgatta autó, vagy repülőgép, vagy motor a sima Dunán. S ha ropogásokat hallott, gondolhatta, házat vernek lent kőművesek, vagy a rossz szomszéd a folyótól gépfegyvert próbál. Oly mindegy volt neki. Tudta. Balga az emberi faj. Nem nyughat. Elrontja a jót is. Századokon át épít, és egy gyermeki civakodásért újra ledönt mindent. Sürgősebb néki keserves jussa a bandáknak, mint hogy kiviruljon a föld, s a konok isteneket vakítva lobogjon az égig szellem és szerelem. Jól tudja, ezt a hegyi hírnök elmúlt. Messze a hírektől. De ha megjön a füttyös, korbácsos korhely, a szél, s ha kegyetlen a távolodó nap, kélyes mosollyal nézi, hogy sápadnak érte öngyilkos bánatban elhagyott szeretői a lombok, és ingnak, mint beteg táncos lány, aki hol tanul ki a táncból, akkor a hírnök föláll, veszi botját, és megindul a népes völgyek felé, mint akit nagy hír kergetre hegyéről, s ha kérdik a hírt, nem bír mást mondani, ősz van. Nagy hírként kiáltja, amit mindenki tud. Ősz van. Úgy vagyok én is nagy hírtudója, és mint bércet annál több forrás feszíti, mennél több hó ül fején. Öreg szívem úgy feszül a szavaktól. Pedig mi hírt hozok én? Mit bánom a híreket én? Forrong a világ. Napok állnak versenyt az évekkel, évek a századokkal, az őrült népek nyugtalanok, mit számít? Én csak az őszre nézek. Az őszt érzem, mint bölcs növények és jámbor állatok. Érzem, a föld, hogy fordul az égnek aléltabb tájaira, s lankad lélegzete, mint szeretőké. Ó, szent ritmus! Örök szerelem nagy ritmusa. Évek ritmusa. Isten versének ritmusa. Mély kicsi minden emberi történés. A tél puha lépteit hallom, jő a fehér tigris, majd elnyújtózik a tájon, csattogtatja fogát, harap. Aztán fölszedi lomha tagjait, és megy. Hulló szőrétől foltos a rétség. Megy. És eltűnik. Az új tavasz illatos dzsungelében. Még egy utalmat azért az előbbi pittyegésért. József Attila írja, hogy gyönyörűt láttam, édeset, elképzeltem egy gyenge rózsát, elbámészkodtam, s rám esett, mint nagy darab kő a valóság. Köszönöm. A Holtford vers performance
Gábor és Petyi János. Nagy tapsot kérek, amíg mindent elrendezik a fiú. Nem értem! Hogy lehet verset írni a holdról? Hízadalmas és piszkos. Kémények orrában turkál. Kedvenc szórakozása, hogy bemászik az ágy alá, és cipőket szagol. Virágok szirmain, lendül az inga, hinta palinta, szédül a sírba minden. Fekete tűzfalak, kémények korma, peregromokra. 100 000 szolga mozdul. Fotopapírok, barnuló folytján, angyali orkán, éjjeli portyán kering. Megvadult sétabot, veri a holdat. Úszik a holnap vele. Felkavart hullámok, felborult csónak. Úszik a holnap vele. Egy messzi pontra gyermekek figyelnek. Kihújnak mind a mécsek. Világtalan leányok a hold után kutatnak. S fénylő spirálok keringenek a magosban. Egy messzi pontra nagy hegyek figyelnek.
fény szeretne lenni a dal. Belevillan a homályba, foszforos és holdas szálak. Nem tudja a fény, mit akar! Opálos szegélye mentén is csak dalt lel, és visszahajlik önmagába. Útra gyűlt levél. A hold, mint csalfa nőn a köpeny, kinyílik. Báva nesz ez a fán, csőre holdba lóg, altatót keres. Seprű holdcirok, zöld, sárga fény seper hulló nevetést. Közönséget sok esetben meg kell szelídíteni. Támadni kell, és ellent kell mondani neki. A színháznak kell magát rákényszerítenie a közönségre, nem pedig a közönségnek magát a színházra. Mert a színházi közönség olyan, mint az iskolás gyermek. Imádja a komoly és szigorú tanítót, aki igazságot követel, és igazságot tesz. Ám kegyetlenül teletűzdeli rajszögekkel a félénk és hízelgő tanítók székét. Művészetet hát mindenek felett. Nemes művészetet. És ti, kedves színész barátaim, művészek legyetek mindenek fölött.
hajnal. Ám akár a szerelem, a regős is, vak ő is. Láthatná a nagy zöld éjjen át a regék langymeleg lágy liliom nyomát. A hold sajkája megtöri a lila felleget, s a búzdrák harmattal telve lengenek. Jaj, de mint a szerelem, a regős is, vak ő is. Kányádi Sándor, Fától fáig. Fától fáig a sűrűsödő alkonyatban. Fától fáig lopja magát a gyermek. Én Istenem, csak vissza ne, csak ne gyalog kellene, csak le ne menjen a nap a tisztásról, legalább a csengettyűt hallanám. Megtorpan, futásra készen, kis szíve, mint a mókus, szökne, bújna borzongó nyárfalevelek közé. De hol vannak már a nyárfák? Hűtlenül ott maradtak a tenyérnyi, tallérnyi, fillérnyi tisztáson. Visszafelé majd sörényébe markolok, vágtába jövök, csak addig a vastag bükkék, ha még, az innen számított 5. fáig. Őznek, rókának, farkasnak lenni, bokornak, ágnak, avarnak lenni, madárfészeknek lenni, madártojásnak lenni, nyárfalevélnek lenni, kakukhangnak lenni, csak lovait kereső kisfiúnak ne lenni. Még 2 fáig, 3 fáig. Hallom? Nem hallom. Hallom! Ha eljutok addig a gyertyánig, katona leszek, hajós kapitány leszek, felfedezem Amerikát. Amerika is elveszett, de én megtalálom. Még 3, próféta leszek, betegeket gyógyítok. Jézus leszek, föltámasztom édesanyámat, tovább, most már hallom. Áprilisnak bolondja, fölmászott a toronyba, megkérdezte hány óra, 11:30, fölmászott a toronyba. Most nem hallom. Biztos állnak, jól laktak már, bóbiskolnak, hogy a kutyák ennék ki a bendőjüket, hogy a farkas. Sírni kéne, énekelni, éneklenni, nem is lenni, csak ne kéne beljebb menni. Jól eljöttem. Hol a tisztás? Még csak 5 fát megyek, és akkor ördögborda, mézes lett a mackó orra. Jól eljöttem. Hol a tisztás? Innen még visszatalálok. Morzsát hintek, gajat török, nevemet a fába vésem. Szól a csengő, most is hallom. Folyton hallom régen. Hallottam az anyamében. Megvár a nap, meg a nyárfák. Rókaalkony, farkaséj, haladj tovább fától fáig. Bíztasd magad, kislegény. Rég nem hallod, mégis hallod. Hold világol a tisztáson. Már a hold is lemenőben. Morzsáid felcsipegették, gajjaid a fák kinőtték, neved heges hieroglif, szárazágon csüng a csengő, lovat farkas tépte széjjel, dzsungel már az erdő, anyatej, hangyatej. Kínálkozó ágak, hurkot himbáló filozófusok,
C'est la vérité, monsieur. Die letzte Lösung, mein Herr. 11:30. Bolond mind a kettő. De csak tovább, fától fáig, magadlopva, botladozva. Anyatej, hangyatej, ecet. Még valaki? Babicsek Bernándor. Nem tudom, hogy hallottál róla. Én Györke Zoltán Volt szeretőm című versét szeretném előadni. Hát fogadják szeretettel. Anna Mária, a forrás tiszta, szemében barkás fűzág virágzik, egy oldal csőszkunyhó pásztorórák, széna illata nem körül máig. Pompás vérbeli nőstény volt Anna, öle, gyönyörök trópusi kertje. Pázsitját gyakran kellett locsolni, a kertésztől ezt megkövetelte. Évához évente visszahúzott szompihe, gömbes a fanyar illat, kitárult mohon. S nem kérte számon, vágyam közben merre kóborolva. Zsendült tavaszi vetés volt Erika, s már belegázolt a karmatába, ágyúcső, hogy félre szűkülőrésben. Minden ostrom előtt megcsodáltam, Ilona alabástrom lampáin, jó volt kószálni, a vágyaktól ízes, bódult lepkeként beleszívülni, fölszított bronzvörös bozót tűzbe. Nőstény oroszlán! Felnyögött Irma, ha megállt a kéz a fészek felett. A csillagok is örömbe hunytak, s a jegenye örök vigyázva merett. Míg Izabella nagy kemény mellén csúszkáltam már tetőre hágva, Annivál voltam fenn az Alpokon. Lábujjamat macska harabdáltam, mire katatestét lelepleztem. Kagylóként megnyílt az ágyék zsongja, s a bizsergető szőrű rá a racka bőr, felítanászunk gyöngyöző nedvét. Széltől korbácsolt vízként hullámzott katteste, s tekergett, mint a csík. Villámkisülés, s már halk nyári rét. Dús csapzott füvén harmad csillámlik. Klára, lúgbőrző alföldi sziklán, elém nőként bolygatlan honladon, tetején érett, piros eperszem kacsingott rám, túlélve nem hagyom. Márina szeplőtlen fehér bőrén, mint hómezőn vadász baktattam lassan, dombhajlatban vöröses nyullapult szelíd volt. Hagyta, hogy símogassam. Küszködtem rózatátra csúcsa és rejtett mohás barlangba. Zuhantam, lógtam benn, se fenekes, se fala, forró mélység tátongott alattam. Minden nők fejedelem asszonya, a franciás, társonybőrű síka. Viszott, mikor mennyei rögtette megfeszült testem. A
libikóka. Nagyon szépen köszönöm. Zslinát Lacit szeretném bejelenteni. Szép jó estét kívánok! Nem tudom, este van-e már, gondolom. Én is szeretnék hozzájárulni ehhez a szép naphoz. Stílusosan József Attilát hoztam, mindjárt 4 verset. Nem kell megijedni, nem lesz hosszú, 4 rövid versike. Elmondanám sorban, hogy milyen címeken futnak ezek a versek. Az első József Attila, ez a címe. A másodiknak az a címe, hogy Nemzet József Áron. A harmadiknak az a címe, hogy Kopogtatás nélkül. A negyediknek pedig Amit a szívedben rejtesz. Vidám és jó volt, stán konok, ha bántották vélt igazában. Szeretett enni, és egyben másban Istenhez is hasonlított. Egy zsidó orvostól kapott kabátot, és a rokonok úgy hívták, többé itt ne lássam. A görög-keleti vallásban nyugalmat nem lelt, csak papot. Országos volt a pusztulásban, no de hát, ne búsuljatok. Nemzet József Áron, szappanfőző, aki már a nagy óceánon szagos füveket kaszál. Megszült Bőce Borcsa, akit megettek a fenék. Gyomrát, hasát sorba 100 láb súroló kefék. Szerettem Lucámat, de Luca nem szeretett. Bútoraim árnyak, barátaim nincsenek. Bajom se lesz többé. Lelkem élet mindahány, élek mindörökké, gazdátlan és ostobán. Ha megszeretlek, kopogtatás nélkül bejöhetsz hozzám. De gondold jól meg, szalmazsákomra fektetlek. Porral sóhajt az izegő szalma. Kancsóban friss vizet hozok be néked, cipődet mielőtt elmégy, letörlöm. Itt nem zavar bennünket senki. Görnyedvén ruhánkat nyugodtan foltozhatod. Nagy csönd a csönd. Néked is szólok. Ha fáradt vagy, egyetlen székemre leültetlek. Melegben levehetsz nyakkendőt, gallért. Ha éhes vagy, tiszta papírt kapsz tányérul, amikor akad más is, hanem akkor hagyd nékem is. Én is örökké éhes vagyok. Ha megszeretlek, kopogtatás nélkül bejöhetsz hozzám, de gondold jól meg, bántanom, ha azután sokáig elkerülnél. Amit szívedbe rejtesz, szemednek tárt ki azt. Amit szemeddel sejtesz, szíveddel várt ki azt. A szerelemben mondják, belehal, aki él. De úgy kell a boldogság, mint egy falat kenyér. És aki él, mind-mind gyermek. És anya ölbe vágy. Ölnek, ha nem ölelnek. A harctér nászi ágy. Légy, mint a 80 éves, akit pusztítanak a növekvők, s míg vérez, nemz millió fiat. Már nincs benned régen a talpadba tört tövis, és most szívedből szépen kihull a halálod is. Amit szemeddel sejtesz, kezeddel fogd meg azt. Akit szívedbe rejtesz,
öld, vagy csókold meg azt. Kicsit fogadni egy tisztünk, és akkor megkérdezni még a közösség soraiból, aki szeretne fogadását mondani. Mutatkozzon be nekünk. Jó estét kívánok, Szücsné Barát Zsófia vagyok, Káposztás megyeren lakom, hosszú ideje. Szeretem és mondom a verseket, és nem szerettem volna, ha nem férek be. Egy József Attila vers erejéig szeretném a színpadot pitorolni. Egy nagy tapsot neki. József Attila, bukj föl az árból. Ijesz meg engem, Istenem, szükségem van a haragodra. Bukj föl az árból hirtelen, ne ráncson el a semmi sodra. Én, akit föltaszít a ló, és a porban éppen, hogy kilátszom, nem ember szívébe való nagy kínok késeivel játszom. Gyúlékony vagyok, mint a nap, oly lángot lobbantottam, vedd el, ordíts rám, hogy nem szabad, csapja kezemre mennyköveddel, és verje bosszúd vagy kegyed belém, a bűntelenség, vétek, hisz hogy így ártatlan legyek, az a pokolnál jobban éget. Vad, habzónyálú tengerek falatjaként forgok, ha fekszem s egyedül. Már mindent merek, de nincs értelme semminek sem. Meghalni. Lélegzetem folyton vissza, ha nem versz bottal, és úgy nézek farkas szemet emberarcú a hiányodtal. Gulyás Judit? Igen. Gulyás Judit, Újpest. Mama. Már egy hete csak a mamára gondolok, mindig megállva. Nyikorgó kosárral ölében ment a padlással ment serényen. Én még őszinte ember voltam. Ordítottam, toporzékoltam, hagyja a tagadt ruhát másra, engem vigyen fel a padlásra. De ő csak ment, teregetett némán, nem szidott, nem is nézett én rám. És a ruhák fényesen suhogva, kerintek szálltak a magosba. Nem nyafognék, de most már késő. Most látom, milyen óriás ő. Szürke haja lebben az égen, és kékítő toll az én szépen. Nagyon sokan mondták, változott a közösség, szerintem egy csodálatos nap volt a mai nap. És legyen sok-sok ilyen napunk, de ha sok-sok nem is lehet, otthon mindenki szerintem olvasson engem verset, a terheti, van rá ideje, és legalább egy év